A tervek szerint ezen a helyen a velencei tavi panoráma mellett alakítják ki a szabadtéri tantermet. A fenntarthatósági pontot a Székesfehérvári Honvédség és Társadalombaráti Kör hozza létre az Arkonik Alapítvány támogatásával. Az itt megvalósuló programok illeszkednek a szervezet gyerekeknek szóló hazafiság iskolája elnevezésű sorozatához, amely a honvédelmi nevelés mellett a környezet tudatosságra is nagy hangsúlyt fektet. A velencei tó és környékének a csodálatos természeti környezetét adja. Ez azt gondolom, hogy nagyon nagy mértékben segít ahhoz abban, hogy élményszerű programokat kapjanak a gyerekek, mert itt nem akarjuk mi helyettesíteni az oktatást, a nevelést, amit az iskolában is más nevelési fórumokon megkaphatnak a gyerekek. Mi itt élményt szeretnénk adni, amivel megerősítjük és elmélyítjük azt a tudást, amit mások meg tudnak szerezni. A kezdeményezés megvalósítását az Arkonik Alapítvány 40 ezer dollárral támogatja. Az Arkonik, mint multinacionális profitorientált cég, kiemelt céljai közé tartozik a fenntarthatóság és ennek a megfelelése. Én azt gondolom, hogy maga a fenntarthatóság az nem jelenthet mást, mint a jelen generációnk és a jövőbeni generációnk biztosítása, hogy egy olyan biztonságos társadalmi és környezetvédelmi oldalról biztonságos környezetet teremtsünk, amiben ugye élni tudunk mi és majd a gyerekeink is. A szabadtéri tanterem kialakítása heteken belül elkezdődik, és a tervek szerint nyár közepére elkészül. Egy fából készült félig nyitott épület, tájékoztató táblák és QR kóddal elérhető ismeretterjesztő anyagok várják majd a Pákozdi Katonai Emlékpark fenntarthatósági pontjára érkezőket.